Szlovákia és Magyarország határán a síkságra érő Duna kanyarogva folyik tovább. Hordalékából számtalan szigetet épített, miközben gyakran változtatta medrét. Lipót község mellett valaha ezt a rétet is a folyó egyik ága ölelte körül. Mára a meder feltöltődött, helyét sekély víztükrökkel váltakozó mocsaras nádas foglalja el. A sás sűrűjében mocorog valami. Egy hosszú szőrű, sűrű bundás kisemlős. A jégkorszak vándora. A Csikóréten a sás sűrűjében rejtőzködő állat az északi pocok. Ősei a jégkorszakban a távoli Észak-Európából érkeztek a Kárpát-medencébe. A terjeszkedő jégtakaró, a fagy hajtotta őket délfelé, és többségük a Kárpátokat megkerülve jutott el ide. A felmelegedést követően nagy részük visszatért eredeti élőhelyére, míg az itt maradók az idők folyamán önálló alfajjá fejlődtek. A mocsarak a feltöltődő holtágak mentén a hűvös, nedves, magas sásos réteket lakják. A Duna ágrendszerében megbúvó tájat a tavaszi napsugarai pásztázzák. A nádasban fészkelő madarak elfoglalják revírjüket, ahol hamarosan költeni fognak. A levegő megtelik madárdallal és még valamivel. Rajzó árvaszúnyogok milliárdjaival. Az árvaszúnyog lárvák a halak, míg a kifejlett rovarok, a madarak a kétéltőek fő táplálékai. A tavaszi koncerthez a békák is csatlakoznak. Az árvaszúnyog lárvákhoz hasonlóan ezek az egyedek szintén az iszapban teleltek át. A párzóhelyen gyülekező hímek hangos brekegéssel hívogatják a nőstényeket. Miközben várakoznak, birkózással próbálják eldönteni, ki a legény a gáton. A búbos vöcskök, bár még nászruhát viselnek, rég túl vannak a párválasztáson. Ez a pár faágakhoz próbálja erősíteni a víz tetején úszó fészkét. Más vízi madarakkal ellentétben a meder aljáról is hordanak fészekanyagot. A munkát csak ismétlődő nászuk pillanataiban szakítják félbe. A barna rétihéja a nádas ura. Visszatért téli szállásáról, és a vízzel borított sűrű nád között költésre alkalmas helyet talált magának. A rétihéja pár minden évben új fészket rak, a munkában mindkét madár részt vesz. A letört nádra épített fészket puha fűvel, tollal bélelik ki, amibe 5 tojás kerül. Április közepén a Csikóréten az északi pocok család is szorgalmasan dolgozik. Fészküket nem a vízre vagy a nádasba, hanem a sás szélén a föld alá a gyökerek közé rejtették. A fészekben 4 kicsi bújik meg.
Az alig párnapos kölyköket szüleik gondozzák. A járat mélyére hordott száraz fű a legalkalmasabb arra, hogy melegen tartsák őket. Gömb alakú fészkük olyan, mint egy fűlabda. A kölykök még vakok, szemhéjuk majd egy hét múlva nyílik ki. A szoptatást tisztogatás követi. A szülők a kicsik ellátását olyan szakértelemmel végzik, mintha nagy gyakorlatuk lenne, holott ez az első almuk. A templom tornyában is gyámoltalan utódok várják a szüleiket. A gyöngybagolytojó érkezik vissza elsőként. Az egész napot a fészekben töltötte, csak szürkületkor repült ki egy rövid időre, hogy megmozgassa szárnyait. A mai reggeliből még maradt egy kevés, azzal kezdi az etetést. Amíg a tojó a fiókákat gondozza, a hím táplálék után jár. A sötétségbe álltával az egerek, a cickányok és a pockok jobban teszik, ha óvatosan mozognak. Ahogy a kicsik növekednek, a tojó is besegít párjának, hogy kielégítsék mérhetetlen étvágyukat. A gyöngybagoly szinte hangtalanul repül. Ma este egy pirókegyér az első fogás. Az elsőt még vagy egy tucat különféle rágcsáló követi, a hím csak hajnalban pihen meg. A közeli holtákban a halak sincsenek biztonságban. Bár a hűvös éjszaka felfrissülést hoz, a sötétség leple alatt egy másik vadász nesztelenül lépked az apadó vízben. A többi gémfélével ellentétben a bakcsó főleg ilyenkor vadászik. Hajnalban újabb madarak érkeznek, szürke gémek. Először csak egy-két madár jelenik meg, amelyet hamarosan tucatnyi társa követ. Nagy lakomát rendeznek, miközben a feszültség egyre fokozódik. Egy méretes törpeharcsa. Ez aztán a szúrós falat. A tüskés eledelen mégis összevesznek. A szürkegémek gyakorlottak. Tudják, hogy ha fejjel előre nyelik le a halat, nem sérti fel a torkukat a tüske. A nappali fényben derül ki, mi vonzott ide ennyi madarat. Sok ezer hal pusztul el a rohamosan apadó vízben. Az ebihalak még jót falatoznak az elhullott tetemekből, de ők sem bírják néhány napnál tovább. A mélyebb fekvésű foldban rekedt állatok nem tudnak visszaúszni a főágba. Sorsuk ezzel megpecsételődött.
Még néhány nap, és a meder helyét csak a cserepesre szikkadt talaj jelzi. A nádasban a barna rétihéja fiókák 4-en vannak, az 5. tojás nem kelt ki. A legkisebbet még pehelytollak is borítják, a legnagyobb hamarosan kirepül. Miközben szárnyaikat próbálgatják, megállnak, az ebédet várják. Az északi pocok család a nyarat már a rét nedves, sásos foltján tölti. A járat mélyén a második alom nevelkedik. Ezek a kölykök több mint egyhetesek, testüket selymes szőr borítja és kinyílt a szemük. Az anyának táplálék után kell néznie, ezért magára hagyja a kicsiket. A kölykök alighogy egyedül maradnak, már is elmászkálnak. Nem tudják, hogy a felszínen veszély leselkedik rájuk. A melegben a sás hűvös, biztonságos menedéket nyújt, valamint ez a kedvenc táplálékuk is. Az anya most megúszta, de vajon hol vannak a kicsik? Nincs itt mindegyik. Egyenként kell összeszedni őket. Miközben az északi pocak a kicsinyeit keresi, a rétihéja a fészke felé repül. Valamit tart a karmában. Fiókái egyre türelmetlenebbek. A fészek fölött leír néhány kört, hát ha a legnagyobb összeszedi magát és kirepül. Hiába vár, ezért beejti a zsákmányt, és azonnal indul tovább. A mai ebéd egy pocok. A napok múlásával a rétihéjatojó egyre ritkábban jön, azért, hogy kicsalogassa a fiókákat, hiszen lassan meg kell tanulniuk önállóan vadászni. Az északi pocok szerencsére megtalálta valamennyi elkószált gyermekét. A riadalom után a szokásos tisztogatás következik. Semmi sem zavarhatja meg a családi békét, még a közelgő vihar sem. Az égen sötét felhők gyülekeznek. Elered az eső. A nádasban nincs hová bújni a zuhogó eső elől, így a rétihéja fiókák bőrigáznak. Bár a vihar amilyen gyorsan jött, olyan gyorsan el is vonul, újabb megpróbáltatások kezdődnek. A csapadék kedvező körülményeket teremt egy apró rovar szaporodásához. A koranyári meleg, a pocsolyákban összegyűlt esővíz elég ahhoz, hogy a csípős szúnyogok hirtelen milliónyian legyenek. Ráadásul valami gyanús közeleg a nádas szélén. A rétihéja fiókák ilyen lényt még sohasem láttak. Egy hód. A fűzbokorról rágott le egy nagyobb ágat. A hód Európa legnagyobb testű rágcsálója, kiválóan alkalmazkodott a vízhez, ahol biztonságban érzi magát.
Úszás közben a szemét és a fülét bőrdarabbal zárja el, hátsó lábán úszóhártya feszül, tömött bundája pedig teljesen vízhatlan. Egy kisebb faággal a várához indul, ahol a kicsinyei várják. Kedvenc táplálékuk a zsenge hajtás és a friss levelek. A Kárpát-medencében a 19. századi folyószabályozásokig az északi pocok szinte valamennyi vízes élőhelyen előfordult. A folyószabályozás, a nádasok és a vizes rétek, a mocsarak feltöltése, lecsapolása, a nagyüzemű mezőgazdaság térhódítása miatt élőhelye beszűkült. Napjainkra ez a ritka alfaj veszélyeztetetté vált. Mindössze a Fertőtónál, a Hanságban, a Kis-Balatonnál, valamint itt a Duna mentén a Csalló közben és a sziget közben maradt fenn néhány kisebb, elszigetelt populáció. A hód az éjszaka sötétjében megállás nélkül dolgozik. Szorgalmasan összeszedi és a víz alá hordja a leveles ágakat. Vajon hová viszi? A kicsik már megnőttek, önállóan táplálkoznak. Egyikük váratlanul felbukkan, hogy segítsen a munkában. Reggel derül ki, mind dolgoztak egész éjjel. A tó fenekén víz alatti liget nőtt. Ez a liget a hódok téli éléskamrája. A mederbe szúrt leveles ágak sokáig frissek maradnak. Azért, hogy a vékonyabb ágakat elérjék, az egész fát ki kellett dönteni. Ősszel a Csikóréten élő északi pocok család a víz visszahúzódását követve a nádas mélyebb foltjába költözik, ahol a telet tölti. Ahogy közeleg a hideg évszak, táplálékraktáraikban magokat, nádrizómákat halmoznak fel. Az utolsó, a 4. alomban született fiatalok még a szülőkkel vannak. A föld alatti járatban próbálnak anyjuktól egy kis tejet kapni, de már a lehordott élelmet is kóstolgatják. A bőséges táplálékon néhány hét alatt ivaréretté válnak. November végén lehullik az első hó. Bár a föld fagyott és mindent hó borít, az északi pockokat nem zavarja a hideg. Sűrű, meleg bundájuk a kemény fagyoktól is megvédi testüket. A hóban ugyanolyan járatokat vájnak, mint a talajban, ahol mozognak és táplálék után járnak. A raktár mélyéről is ízletes falatok kerülnek elő. Kizárólag növényevők legjobban a pozsgás, lédús falatokat kedvelik. Ez a pocok szerencsés, egy jókora gyökérdarabot talált, csak utat kellett ásnia hozzá a hóban.
A hó amellett, hogy kiváló rejtekhelyet nyújt, megvéd a tomboló széltől, a vihartól is. A Duna mentén telelő madárcsapatok nem ilyen szerencsések. Többségük a tél beálltával északról érkezett, és egészen február végéig marad. Tömegesen lepik el azokat a vizeket, amelyek nem fagynak be, ahol vadászni, táplálkozni tudnak. Február közepén a tél még tartja magát. A Dunán zajlik a jég. A madarak hol a jégtáblák között vadásznak, hol utaznak rajtuk. Hiába a hideg, az északról jött bukórécék udvarlása már a tavasz közelettét jelzi. Végre minden olvadásnak indul. A hó és a jég alól előkerülnek a tél áldozatai. Nem csak a madarak, de az emlősök között is akad olyan, amelyik nem tudta átvészelni ezt a nehéz időszakot. Az elhullott szarvas tetemére a madarak gyorsan rátalálnak. Az elsőt társai követik, és hamarosan a környék valamennyi egerészőjve, hollója a tetem körül tolong. Bár az egerészőjv, az egerek, a pockok egyik fő ragadozója, nem veti meg a könnyű prédát. Ez a fiatal madár hangosan kéreget. Mivel nem kap, rászánja magát arra, hogy megküzdjön a falatért. Mindegyiküknek jutna bőven, mégis összevesznek rajta. Az egyik holló az összecsapás elől a közeli fára menekül. Alig várja, hogy béke legyen, és újra a tetem közelébe jusson. Végre beköszönt a tavasz. A fűz, a sás virágot bont, és a nádas megtelik madárdallal. Az északi pockok új nemzedéke most kezdi önálló életét. Ez a fiatal hím már megépítette a fészkét, nem sokára párt keres magának, hogy saját családot alapítson.
Idén várhatóan 4-5 alma születik, és az utódok itt a falu szomszédságában a hűvös, nedves, magas sásos rétet lakják majd. Az északi pockok életmódja nemzedékek sora óta változatlan, míg szomszédja, az ember, sokat változott. Kizárólag rajtunk, embereken múlik, hogy fennmaradjon ez a ritka, csak a Kárpát-medencében élő alfaj, amely alkalmazkodó képességével túlélte a jégkorszakot.